Hogyhogy itthon? Valaki megtámadott egy lányt a völgyben, és nem én. Hello, tesó. A varjú kicsit túlzás, nem gondolod? Látnád, mire vagyok képes a köddel. Minek jöttél? Csak nem hagyom ki az évnyitódat. Rövidebb a hajad. Tetszik? Eltelt 15 év, Damon. Hála Istennek. Nagyon nem bírtam már a diszkót. Azok a bokalengető gatyák. Még neked se vált jól. Az viszont ma is él, hogy nem kezdünk el csajozni. Mit akarsz itt? Hiányzott a kisöcsém. Sosem szeretted a kisvárosokat, neked unalmas ez az élet. Azért elfoglaltam magam valahogy. Igen, és élve hagytad azt a lányt, amiből baj is lett. Hát majd megoldod. Ha kell. Miért most jöttél? Ezt akár én is kérdezhetném tőled, öcsikém. Noha bizonyos vagyok abban, hogy a válasz egyetlen névben rejlik. Elena. Elena. Szinte kiköpött Catherine. És ez működik nálad? Hogy kerülgeted? Belépsz a világába, új erőt ad? Ő nem Catherine. Nyilván nem. Hisz tudjuk, ő miként végezte. Árultál nekem, mikor ittál utoljára erősebbet egy mókusnál? Tudom, mire készülsz, de nem fog összejönni. Igen, biztos? Már nem vagy ínyenc? Állj. Akkor meg hajrá, csináljuk. Van itt azért bőven mesé. Vagy ne is, rögtön menjünk a főfogásra. Kapjuk el egyből Elenát. Azt mondtam, állj le! Nem akármilyen vére lehet. Majd elmondom. Hozzá nem nyúlsz! Nem volt semmi. Adok egy 6-ost a művészi hatásra, hogy még fejlődhess. De a fej baromi jó volt. Tényleg, nagyon tetszett. Te megint csak szórakozni tudsz ezen, mi? Amerre jársz, emberek halnak meg. Így alakult. Itt nem. Nem fogom engedni. Újabb felhívás keringő. Damon, kérlek. Annyi év után nem lehetne egy kicsit visszavenni? Tudtommal én örök kárhozatot ígértem neked. Hadd tartsam be a szavam. Jó, de Elenát, hagyd békén. Hol a gyűrűd? Ajjajjaj, pár óra múlva fel kell a nap, és... Puff, hamuból hamu. Nyugi. Megmentettem. Sose hidd azt, hogy erősebb lehetsz nálam. Esélyed sincs rá, mióta nem iszol vért. Hát engem se kóstolgass. Még Zack is felébredt. Vagy Zack!